Üdvözlet mindenkinek, én vagyok Skills, és ez egy új videó lenne, és ebben a videóban hegyes írási versenyt fogunk tartani a pirosakkal, éljen de jó lesz. Jó napot kívánok, teljes fegyás 3-2-1. Alapszabályok a következők, meddig nem hillesz, Final Stepper Scout nem labdázik, Tencsi nem hajlórékezik, nincsen biok, nincsen lőstang, 3-2-1-0. Olyan szép csodát fogunk játszani, amit úgy hívnak, hogy egy helyesírás verseny. Szóval először is egy csodás váltóválig érő sort alkotok a cellákhoz legközelebbi sárga vonalon, 3-2-1-0. Amelyik oldalról most nézem a szavakat, az azt írja, hogy helyesírás harmadikosoknak beszélést. Úgy néz, nagyon helyes. Kofit nem ölitek meg, mert nagyon helyesen megölte az ingerlő emberkét. Na, aki kisebb sor része, az meg fog halni. 3-2-1-0. Kofi, váltalva elég érdő sorba állj. Úgy né. Viki egér egy kicsit neked jobbra. Minden sorba. De ne öljed már meg ilyen kicsit cuccér. Teljes fagyás 3-2-1-0. Tilos az ajongó használata mind kékeknek, mind pirosoknak. 3-2-1. Akkor szépen sorba fogunk nekem jobbról balra haladni. Szóval Miki egéri az első szót. Mindig csak az ember írja le a szavát, megpróbálja legalábbis helyesen leírni a szavát, akinek mondom, hogy le kell írnia. Szóval, Miki egér, a te szavad az, hogy hajsza. És csak is én ölöm meg őket, 3-2-1. Kékek csak akkor ölnek pirosat, hogyha őket nem mondják meg. És ez nem a te szavad volt, ez Miki egér egyenlő limited szava volt. Az volt a szó, hogy hajsza. Igen, helyes a válasz. Akkor ő él. Következő ember, Jenő. Neked az a szabad, hogy helyes. Yes, helyes írás értünk. De csak annak, akit épp kérdezett. Helyes. Helyes! Igen, az helyesen leírta, tökéletes. Gurusz, a te szavad az, hogy új. Az az új, ami nekünk van, tudod, az embereknek. Igen, helyes. Akkor Zoli, a te szavad az, hogy új, mint hogy új és nem régi. És miért ölöd meg? Jól írta le. Zolinak egy revive-ot kérhetnénk, vagy nem tudom, mit csinált, hogy megölte. Ó, ja tényleg, akkor nem is kell revive. Hát, tök mindegy, olyan viszont nyugodtan. Jól írta le a szavat. Most az a lényeg, hogy helyes írás versenynek. Tényleg teljes fagyás volt, már én is elfelejtettem. Send nudes. A te szavad legyen az, hogy harkály. Mint ez a madár, tudod. Na, nem írod le. Jó, harkály, tökéletes. Következő ember, Rage King. A te szavad az, hogy hónalj. Helyes. Következő ember, Dancing Parrot. Te szavad legyen az, hogy fogolj. Fogolj! Igen, helytelen a szó, megölhetitek Dancing Parrotot, 3-2-1. Jó van, következő szó, Zuné. Akkor legyen a te szavad az, hogy héja, mint ez a madár. Egyébként aki ezt elveszti, annak sort adok a képébe. Héja, mint a madár. Zún, az a szavad, hogy héja. Nem írod le, meghalsz? 3-2-1-0. Késő. Nem hagytad gondolkozni, mint a kirakózatós darabját, hogy hova kéne rakni. Na ja, pontosan. Na, Lumpa Lumpa vagyis Luribi elvtárs. A te szavad az, hogy gulyás, mint a marha pásztor emberke. Ja, helyes a válasz. Következő ember Berznai atya. Te szavad legyen az, hogy golyó. Helytelen a válasz, meg lehet ölni Berznai atyát.
Jó van, Marci, a te szavad az, hogy gyapjú. Micsoda? Gyapjú. De most nem jól érted az a golyót? Jó vagy! Ja, én meg hülye vagyok is! Bedöltem, mert a Jenő írt. Úristen, hülye vagyok. Elnézést követelek. Csak Jenő bezavart engem, elnézést követelek, Berznai atya. Jenő. Na van. Gyapjú. Igen. Igen, helyes a válasz. A cég következő ember Nótid. Te szavad legyen az, hogy hajnal. Vagy helyes. Hajani. Jó. Kopi. Na, te szavad legyen az, hogy ilyen. Helyes. Jól van, akkor... Egy második kört nyomatunk itt. Mindenki megint egy-egy szót fog kapni. Noted. Akkor ragozd el az iszikigét kijelentő mód E per 1-be. Nem, actually E per 3-ba inkább. Ragozd el az iszik igét kijelentő módba E per 3-ba és jelen időbe. Kijelentő mód, jelen idő, E per 3, iszik ige. Valaki már most boldog karácsony kíván nekem, amúgy tőlem kérdezte, vagy saját nem figyeltem. Nem, Lótidtól, Lótidé a szó még. Olvastad a chatet, Kopi. Lótid egy választ. Szól. Hát, RIP, igen, rájött. Uff, hát... Kopi, revivalod magad, légy szíves. Ezért meg rossz voltam. Jó van, akkor Kopi. Te ragozósod pedig legyen mondjuk... Úszik. Kijelentő mód, jelen idő. És legyen... E per 1-be. Igen, helyes. Rage King. De szabad. Legyen az, hogy... eszik, jelentő módba, jelen időbe, és legyen mondjuk T per 1-be. Helyes. Nya. A szó az, hogy folyjon. Rage King hamarabb nyomott. Helyes. Gratulálok, Rage King. Nyia, teljes fegyás 3-2-1-0. Úgy, né. Akkor ismerős lesz a játék. Helyes írás. És igerogazás azon belül. I smell pennies. Te leszel. Neked az a szavad, hogy ragozd el a folyik igét E per 3-ba jelen időbe felszólító módon. Folyik ige E per 3 jelen idő felszólító mód. Válasz helytelen. Felszólító mód. Folyjon. Ő folyjon. De van következő ember, Zoli. Te ragozd el a robbantani igét T per 2-be, múlt időbe, feltételes módba. Én ölöm meg őket 3-2-1. Kékek csak akkor ölnek pirosat, hogyha rájuk támadnak 3-2-1. Jó van, Marci, teljes fogyás 3-2-1. Nem ingereljük a pirosakat még mindig.
Kinek mondtam ezt a igét? A robbantanátok. Szóval ugye az volt, hogy robbantani taper 2 múlt idő feltételes mód. Jó lett volna, hogyha jelenidőbe kértem volna, de múlt időbe kértem, sajnálom Zoli. És az robbantottak volna. Az a helyes. Jó van, noted. A te igéd az lesz, hogy az enni igét ragozd el jövő időbe felszólító módba. Enni ige, E per 3, jövő idő felszólító módba. Ó, oh, egy okos ember! Nagyon okos vagy, Nóti, helyes a válaszod. Csodan, helyes írás lesz, de jó. Helyes írás verseny. Na szóval, azok a szabályok, hogy mondok egy szót, aztán aki először megnyomja a gombot, az fog válaszolni. Helyes a válasz. Ő túléli, és kiválaszthatja, hogy melyik csapattársa halljon meg. Ha rossz a válasz, ő hal meg. 3-2-0. Mindenkinél lehet harmadlagos 3-2-0. Fölös gomnyomás egyenlő halál 3-2-0. Szóval az első szó az, hogy amilyen. Sanyi csak akkor ölhet pirosokat, hogyha rátámadnak 3-2-0. A Black Raven. Tiéd a szó. Amilyen. Nézzük el, találja. Most judzsrizze vajon? A válasz helyes. A Black Raven sniper vagy medic halljon meg. Mondok asszát. A medic. Na, mediket kiszedheted nyugodtan. Sanyi 3-2-1. Persze, jó mediket. Ugye a snipernél van. Szép vissza, ódiumokhoz. Jó. Akkor a döntő szó legyen az, hogy folyjon. Black Raven. Akkor 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Akkor nem tudjuk. Jó, mivel Dantantini még nem válaszolt egy kérdésemre, Sanyi te pedig vigyázz innen, ezért még egy szót adunk neki. No, nem úgy van a folyon. Folyon. Na, így van a folyon. Ahogy leírtam, úgy a helyes. Na, szóval, Dantantini, a te szavad legyen az, hogy... Elseje. Betűvel kiírva. Nézzük, jól írja le vagy nem. Ó, ne. Pontos évvel van az. Uff, moment. Köszönöm szépen a figyelmet a helyesírási versenyhez. Ugye három játszma volt, és itt van ez az oldal, ahonnan néztem ezeket a csodálatos szavakat, amiket használtam a videóba. Nagyon jó oldal, ajánlom mindenkinek, aki helyesen akar megtanulni írni, következő videóban találkozunk, viszontlátásra!